egy alapvalítás az iszlámba, hogy az emberiség közös őstől származik, ugye Ádám és Éva fiai vagyunk mindnyájan, és a vallásunk tanítása szerint az emberek között nincs semmiféle különbség, csak abban, hogy az Istennel való viszonyuk milyen, és a tetteik milyenek. A vallásközi párbeszédet azért tartom nagyon fontosnak, mert egy olyan országban élünk együtt, ahol keresztény közösségek, zsidó közösségek és muszlim közösségek is vannak, és mégis nagyon keveset tudunk a másiknak a hagyományáról, és ez a nem tudás, ez sokszor akár félelmet is kelthet bennünk, és nem értjük, hogy mi lehet a másik hagyományban az értékes, mi lehet az izgalmas. Ezért jó, hogyha beszélgetünk erről, hogyha találkozunk, ha kialakítjuk a találkozásnak a kultúráját. A vallás arra ösztönöz bennünket, hogy ismerjük meg egymást. Tehát, hogy ez egy vallási parancs, és ennek ez az útja. A párbeszéd, az ember megismerkedik más etnikumokkal, más vallások képviselőivel, és közben nem elfelejtve, hogy az ősapánk és az ősanyánk az egy, tehát mindnyájan embertestvérek vagyunk. Én olyan egyházakat, olyan gyülekezeteket és közösségeket találok vonzónak, és azt hiszem, hogy mindazok, akik szintén keresőek, akár ateisták is elutasítva, ők olyan egyházakat szeretnének látni, amelyek nem igazán dogmák szintjén gondolkoznak, amelyek nem a büntető, mindent látó Isten képét vetítik elő, hanem az elfogadást és a szeretetet és egymás megismerését. A Szentírásunk nem egy fundamentalista szöveg, nem egy szájbarágos szöveg, hanem egy olyan szöveg, amit ezerféleképpen lehet, sokféleképpen lehet interpretálni. A Szentírásokban kapcsolatban a gondolat szabadsága nagyon fontos, ami egy alapvető zsidó tanítás és hagyomány, és azt gondolom, hogy a többi vallásnak is ez egy nagyon fontos gondolata lesz. Hagyományainkból, a szövegeinkből megtanulni és megtanítani az élet komplexitását, pluralitást, azt, hogy nem egyetlen igazság van, hanem nagyon sokféleképpen lehet nézni a világot, és hogy kinyissuk magunkat mások igazsága felé is. És azt gondolom, hogy ez lehet az üzenete a 21. században az egyházaknak is. Nekem az a véleményem, hogy a vallások, hogyha ezt a fajta toleranciát és elfogadást hirdetik inkább, akkor mindannyian sokkal inkább biztonságban érezhetjük magunkat. A focin keresztül egy játékos formában egyszerűen csak ezt a találkozás kultúrát éljük meg, hogy mi együtt vagyunk kötetlenül, és hogy ez milyen természetes, annak ellenére, hogy esetleg féltünk volna egymástól. De ugyanezt szolgálja bent zajlik éppen az élőkönyvtár beszélgetés, ahol pedig mind a három hagyományból, tehát zsidó, keresztény és muszlim hagyományból érkeztek olyan emberek. Például van olyan, hogy nőként a fátyol mögött, de van olyan is, hogy zsidóként a menekültek segítésében, de van egy olyan könyvünk is, hogy lelkésznőként a férfiak világában. Ezek a könyvek, ezek megszólíthatók, le lehet ülni melléjük, és akkor ők mesélnek, beszélnek az életükről, és ez megint ugyanaz, amiről már sokat beszéltem, hogy találkozunk azzal az emberrel, akit eddig nem ismertem, és akkor felcsillan a szemem, hogy ez mennyire természetes, mennyire emberi és mennyire jó. Yeah.